Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! A kínai új év szellemében, mivel hogy a kínai új év megkezdődött, és ezt már több helyen leírtuk, és talán el is mondtam videón, hogy ez a vízöntő szellemében fog lezajlani karma szempontjából ez az új év, ami a kínai új évvel kezdődik. Igen. Tehát ez a szellemiség most indul be, ez a karmikus, a vízöntőnek megfelelő, tehát a majom éve a kínai asztrológiában, és kitaláltunk egy érdekes dolgot itt Violával, tehát annak érdekében és annak köszönhetően, hogy megint számunkra ez egy évforduló, ugyanis pontosan ezelőtt egy évvel Gerle Éva budapesti feminista, nagyon-nagyon, akkoriban nagyon-nagyon harcos, azóta elvesztette a harcosságát, de akkor nagyon-nagyon mondhatni, hogy dühötten harcos, feminista, akinek a Csak az olvassa honlapján olyan eszé található, hogy az emberiségnek az egy fele, tehát a férfiak tulajdonképpen maguktól, tehát vele születetten zsarnokok és agresszív, kegyetlen, bigott, mit tudom én, személyek. Tehát ez a feminista pontosan nem, hogy ezelőtt, mert az előtt vagy két és fél hónappal támadt reánk, úgy derült égből villámcsapásként, és ezelőtt két éve viszont mihez fogott hozzá? A Wikipédián, bedolgozta magát a Wikipédiánál szerkesztőnek, és neki fogott átírni az én rólam, az én, ott van egy ilyen szócikk Kozma Szilárdról, aki én kell, hogy legyek, mert költő, és ott átírta, de vastagon, de keményen a szócikket teljesen, és a marhaságokat rakott bele, ami például nem is enciklopédiába való. Hogy azt írta, hogy a leghíresebb versem az egy Ceausescu dicsőítő vers. Na, és ott mindent átírt, úgyhogy aztán Viola szerencsére sikerült oda valahogy a szerkesztőkkel megértetni, hogy mi is a probléma, az elején nem értették, hogy mi a baj. Tehát magyarországiak nem tudják, hogy miért az a baj, hogyha, mit tudom én, valaki ír egy ilyen verset, vagy nem tudom, hogy miért, mit nem értettek, szóval nem értették, hogy az hatszorosan merénylet volt ellenem, de az egész a dolog, hogy ottan kivetette, tehát ott átírt. Ja igen, és még azt is beírta, ő indította a cirkuszt ellenünk, és azt mondja, az utóbbi időben, hogy mitől lettem... A hangos internetvitáktól, vagy valami? Igen, vele folytatott hangos internetvitáktól lettem megint újból híressé, vagy ilyesmi. Na, szóval ez tényleg egy nagy-nagy évforduló számunkra, hogy ez végül is nem sikerült neki. Tehát ezek ilyen vízöntői, ilyen uránuszi fordulatok, és ilyenekkel lesz teli majd ez az év. És mi elképzeltünk itt Violával egy ilyen fiktív személyiséget. Egyszerűen elképzeltük, hogy mi lenne éppenséggel, hogyha Gerle Éva ide születik Erdélyben. Ugyancsak értelmiségi családban, ugye neki népművelő volt az édesapja, nem volt, hanem most nyugdíjas, igen, tehát úgy értve, hogy még él az édesapja, tehát csak már nem műveli a népet. Ugye az édesapja különben mérnök, ugye, hogyha jól emlékszem, és az édesanyja orvosnő. Na most mi is elképzeltünk egy ilyen erdélyi értelmiségi családba született, szintén ilyen nagy ambíciókkal, mert ezek az emberek, akiknek a kosban van a lilitje, ezeknek az embereknek, akiknek kosban van a lilitje, nem tudom mennyire látható, itt a kosban látható a lilit, ezek nagyon-nagyon-nagyon ambiciósak, csak elfolytottan az elején legalábbis életük első negyedében, tehát nem látszik rajtuk, ilyen ártatlankának néznek, ilyen ne bánts virágoknak néznek ki, és aztán, na most egy ilyen vad feminista lett például ebből a Gerle Évából. Nem tudom, hogy tehát ezt próbáljuk így kijátszani itten Violával, hogy mi lett volna, hogyha itt születik meg, és egy teljesen más területet kell magának ugye keresen, mert itt a feminizmus az nem. Hát próbált, ő eljött még Csíkszeredába is, hogy meghonosítsa itt a feminizmust, de tartott itt előadást, de úgysem megy, itt még ez a dolog nem megy.
viszont megy más valami, most valami megy, tehát ugyancsak budapesti indítatású, és szintén ilyen internetes, kávéházas, ilyen értelmiségies, ilyen elit, tehát az az elit, ahogy mondja Hanvas Béla, hogy az elit az szintén csandala, tehát szintén képtelen beintegrálódni a társadalomba, a közösségbe, csak éppenséggel nem alulcsapódik ki, hanem felülcsapódik ki. Tehát ez az elitnek, az intellektuális értelmiségi elitnek a meghatározása, a Hanvas Béla öt géniuszába el lehet olvasni. Na most elképzeltük, hogy egy ilyen hölgy, akinek szintén vannak tehát ilyen támogatói, ugye, de egy kicsit, mégiscsak, még, hogy legyen benne egy kicsit csavar, ne legyen azonos mondjuk a Gerlejéve horoszkópjával, tehát 8 nappal korábban született ez a, nevezzük ezt, minek nevezzük, Bubikának, nem? Bubika, jó. Bobókának szerintem, nem? Bobókának, és adjunk neki családnevet is, hogy ide varázsoltuk, ugye akkor legyen varázsló, vagy varázska, vagy. Varázska, jó. Varázska, Bobóka, tehát, hogy itt született Erdélyben, értelmiségi családban, és azért nem ilyen kisvárosban, mint Csíkszereda, vagy Sepsiszentgyörgy mondjuk, hanem legalább egy váradi, vagy kolozsvári, vagy marosvásárhelyi szintű, ugye, szatmári, inkább legyen szatmári, ugye, mert az közelebb van a magyar határhoz, ott nagyobb a liberalizmus, de hát várad is lehet. Családban született, de, hogy mondjam, azért itt Erdélyben nagyobb azért a harc, tehát nagyobb a harc, és nagyobb a, tehát a román nyomás azért megvan, és de nehezebben lehet itt úgy érvényesülni, mint Magyarországon, tehát itt azért nem elég, hogy egy népművelő legyen, egy ismeretlen, névtelen népművelő, tehát azért legyen neki egy, micsoda is legyen, mondjuk egy újság, nem újságszerkesztő, az gyenge. Tehát legalább egy napilap, vagy egy irodalmi lap, vagy egy kulturális heti lapnak legyen a főszerkesztője, mint amilyen volt annak idején, hogy is hívták az Igazszónak a főszerkesztőjét például, ahol aztán Markó Béla lett utána a főszerkesztő, később meg Kovács András Ferenc, ugye. Tehát egy ilyen főszerkesztőnek és egy orvosnőnek a lánya. Szintén, mert itt az az érdekes, hogy a hölgyekkel szemben itt még mindig udvariasak vagyunk mi Erdélyben. Tehát a feministák minket nem szeretnek már csak azért sem, mert a feminizmusnak az egyik előfeltétele, amit azért Gerlejével nem nagyon tartott be, úgymond, hogy sőt, ők követelt, hogy vele szemben legyünk udvariasak, mert én... A feministák nem szokták betartani, én azt olvastam, hogy a feministák azt mondják, hogy egy férfi, hogy megsérti őt a férfi, hogyha például előtte beengedi maga előtt valahová, vagy igen. Mit tudom én, ahogy udvariaskodik, vagy feláll, hogyha bejön egy nő a régi svádájú embereknél, mint én, még azt megtanították, amikor bejön egy hölgy a szobába, vagy ott, ahol vagyok én, fel kell állnom, meg kell tisztelnem őt, na most ilyen nincsen. Na, tehát kezdjük meg, hogy egy ilyen vízöntői szellemiség közepette, tehát egy ilyen nagy vízöntői fordulatnál, ugye, amilyen ez az év, mi történik egy ilyen nagyon ambiciós hölgyel, mint Gerlejéva, de ebben a horoszkóban, amit neki csináltunk, az ambíciója azért egy kicsit megnövekedtek, mert olyan akkora ambíciókkal, mint amivel Éva rendelkezett itt Erdélyben, nem lehet tulajdonképpen érvényesülni. Igazából, tehát ott egy ilyen kicsi szürkegér lett, de hogy ez a, ennek a nőnek, én azt szerettem volna, hogy még inkább sikerüljön megvalósítani mindazt, amit szegény Éva kínlódott és nem tudott, ugye? És amit elkeseredésébe végül is nekünk romtott, hogy így szerezzen hírnevet magának. Tehát ez a Bobóka, ez ennek azért sokkal, nézzük meg a különbség a kettő között, tehát ennek sokkal nagyobb nyílat tettünk ide, ugye erősebb nyílat ezzel a 8 napos születésével, ugye? Itt a Szaturnusz és a Vénusz felé, a sárkány farok irányába, bocsánat, tehát a bika karmájának az irányában. Tehát egy nagyon-nagyon erős, olyan, mint amilyen volt az Erős Zsoltnak is, ugye? Erős Zsoltnak is volt egy ilyen. Erős Zsoltnak is volt egy ilyen nagy-nagy, ilyen nyílhegy, lándzsahegy alakzatnak nevezik ezt. De tegyük oda, lándzsahegy alakzatnak nevezik ezt az asztrológiában, nem tudom mennyire látszik, ez a lándzsahegy alakzat, és ez nagyon kurva, nagyon sok ambícióval ellátja az embert,
de általában ennek az ambíciónak a vesztesei lesznek és az áldozatai lesznek ezek az emberkék, amennyiben nem mennek, nem fordulnak asztrológushoz, hogy magyarázza is el, hogy az tulajdonképpen igazából mit is kellene jelentsen, és azt, hogy azt kellene felhasználni, sőt, a megfelelő negatív, mert ez könyörtelen, tehát ez mindenkit letaposó, mindenkit, aki az útjába áll, és aki előtte keresztbe próbál tenni, vagy ott áll előtte, és nem tud tovább jutni, azt kegyetlenül és gátlástalanul, tehát a nagy királyoknak volt ilyen horoszkópja régebben, a gátlástalan, ami ennek megírta például a harmadik Henriket Shakespeare. Tehát nézzük meg, hogy egy ilyen, akinek tényleg sikerül áttörni, úgymond még az erdélyi falat is, nem csak a budapesti kis ellenállást, ugye, langyos kávéházi ellenállást, hanem itt ezt a durva, kemény közeget is, ugye, mert itt aztán még durvább ugyanis a helyzet. Tehát ezt Bajor Andor írt annak idején cikket arról, hogy herbertizmus van itt Erdélyben. Én erről nem is tudtam, hogy ki az, mi az. Rákérdeztem Bandi bácsi, mond már el, hogy ez kicsoda, s micsoda. Hát, hogy az íróknak és a mit tudom, közéleti embereknek, színház embereknek, a kultúr, mit tudom én, szervezőknek a fia és lányai, ugye, és főleg az én nemzedékemre volt ez jellemző, azonnal helyet és lehetőséget kaptak az irodalomban, ők voltak végül is az elsők. Attól függetlenül, hogy aztán később összebarátkoztam velük, és így tovább, de a tény az, hogy tényleg Szőcs Géza Szőcs Istvánnak volt a fia, Egyed Péter Egyed Ákos úrnak volt a fia, akkor Kovács András Ferenc, nem tudom, hogy hívták a rendező édesapját, Szatmáron, annak volt a fia, és így fiúk és lányok, Balla Zsófia szintén valakinek a lánya volt, és így tovább, tehát teli volt az erdélyi, Tompa Gábor szintén neki is rendező volt, és a Szent György István intézet édesapja, nek volt az igazgatója, ugye, és így tovább, szóval itt Erdélyben nagyon erős, még máig, nem csak akkor volt, ez, hogy a kulturális elitnek a, most már ez nem annyira rossz értelemben, mint ahogy Hamvas leírja általában az elitet, hanem az itteni erdélyi kulturális elitnek a fia és lányai azért hamarabb és sokkal erősebb pozícióba bekerültek, és úgy látszik, még mindig bekerülnek. Na, és akkor egy ilyen, ez a Bobókánk is, tehát egy ilyen, mondjuk, hogy főszerkesztőnek minimum, vagy egy nagyon erős egyetemi tanárnak, vagy iskolaigazgatónak lenne a lánya, ugye, és bekerül, kérem szépen, az erdélyi kultúrába, szerintem, oda, ahova Gerle Éva szeretett volna eljutni, tehát szerkesztőnek, sőt, főszerkesztőnek, vagy már nem is főszerkesztőnek, de mondjuk, minek. Rovat szerkesztőnek, tessék. Na most ez a hölgy, mivel hogy a Vénusz és a Jupiter van itten a Lándzsahegy alakzatnál, azt mondja az elmélet, hogy azt a karmikus képek, késztetéseket és ösztönöket kell a leghamarabb őszintén belátnia annak, akinek értelmezzük a horoszkópot, és azt feloldania, illetve pozitív képességek és késztetéseké átalakítania. Na most, hogyha nincs, nem volt, aki megmondja szegény Gerle Évának sem, mert neki is volt egy ilyen Jupiter, Vénusza, igen, mutassak meg. Ez a tiéd a Gerle Évá? Ja, ez a Gerle Évái. És az a Bobókáé, igen. Na, de Bobókának is van egy Vénusz Jupiter, itt van a Vénusz Jupiter, csak nem éppen annyira durva, mint a Gerle Évának, tehát a Gerle Évának kimondottan a feminizmusra volt kihegyezve a dolog, Bobókánál viszont az önérvényesítésre, de mellette van, tehát a Vénusz együtt áll a Jupiterre, Jupiter együtt áll a nappal, és a nap a Vénusz által uralt bikába van, jó? Na most nem jó, hogyha ezt itt mi akarjuk mutogatjuk, mert talán megzavarjuk a nézőket. Talán esetleg még előveszem egyszer-kétszer, de csak azért mutattuk meg, hogy mondjuk szakmailag is alá van támaszva az, amit ez a kis játék. Tehát nem egy ilyen rossz indulatú játék, hanem egy ilyen, tényleg nézzük meg, hogy mit mond az égi matematika erről. Na most akkor nézzük meg, hogy szerinted
egy ilyen hölgyike, mint aki nálad van. Tehát a bobóka mihez fogott volna, hogy mondjuk egy ilyen, tegyük azt, hogy mit mondtunk egy ilyen kulturális, társadalmi, közösségi lapnak a rovat vezetőjévé válik. Szerinted megelégedett volna ő, vagy megelégedne ő annyival, hogy ott csak ott a maga kis rovatát ottan intézgesse, stb.? Nem. Hát mint ahogy Évánál is volt, hogy ő egész társadalmat, hát Éva már majd, hogy nem az emberiség sorsába bele akart szólni. Tehát ez a hölgy is nyilván itt minimum az erdélyi magyarság sorsába, vagy egész Románia, tehát társadalmi, hogy mondják ezt, rendeződési, vagy társadalmi szerveződési kérdésekben biztos, hogy is. Tehát egyfajta ilyen népvezéri státusz mindenképpen megcélzott volna, mint ahogy Éva is próbálkozott népvezérkedni. Egy ilyen népvezéri szerepet, hogy vindikálna magának szerinted, tehát valamiféle. De szintén a sajtó útján, nem? Vagy a közmédia útján, mert én úgy látom, hogy a, hogy mondjam, ezt mindenképpen egy szereplési viszketegség is van benne, az biztos, meg egy jó adag, hogy mondjam, ambíció, tehát negatív ambíció, tehát önérvényesítési, önmegvalósítási ambíció. Na most ez a játék azért is jó, mert összecseng azzal, amit korábban, amiről készültek a hangfelvételeink, ugye, attól kezdve, hogy Kövér László igényét a lánya felé, Perczel Gál Ildikó úgy reagálta le, hogy ne szóljon belé senki a nőknek, hogy mikor szülnek, és akkor ebből egy nagy cirkusz lett, és az Ákos történetet ismerjük. Na most én úgy látom, hogy ez a bobóka azért két végletben kell, hogy dolgozzon családi ügyek szintjén, mert egyrészt ugyanúgy, mint Gerle Évának, van egy pozitív fényszöge a Merkurtól, de hát figyelj ide, hogyha az is orvosnő nevelte fel, és népművelő, és ezt is szerkesztő, és orvosnő szintén, ugye, mert azt mondtuk, akkor engedjük meg neki, hogy mind a kell, tehát hogy Évának volt három gyermeke, akkor ennek is legyen három gyermeke, nem? Persze. Most akkor vegyük a pozitív részét, hogy tehát, mert ezzel a horoszkóppal ne cseréljük össze, ezzel a horoszkóppal az is lehetséges, hogy az ember elutasítja a családot és a gyermekeket, és a gyermekáldást és az anyai szerepet. Én azt mondom, hogy ebben legyen egy összetettebb figura, mert Erdélyben azért, ahogy leírták a nagy drámaíróink is, például Betlen Kata esetében és más, tehát fejedelmi feleségek esetében itt sokkal összetettebbek az emberi figurák, sokkal összetettebb vonásokkal rendelkeznek. Tehát ez a nő is legyen családanya, aki viszont ugye emancipált nagyon-nagyon-nagyon erősen, és bizonyos szabadságú jogoknak küzd, sőt, azt sem nézzük, csak meg ugyanaz van, mint Gerle Ivánál, ott még több van, Bobukánál több van, tehát ott a Skorpióban van az Uránusz, kérlek szépen, így van, közel a sárkányfejhez, ugye, és tehát van mostanában ez az új, aminek Gerle Iván is az áldozata lett, ez az új liberalizmus, ami azt magát liberalizmusnak nevezi, de közben kiderül, hogy szabadság jogok ellen is küzdenek keményen, mert például annak idején emlékszem, tehát az SDS, amikor még hatalmon volt ott két, én akkor éppen Magyarországon voltam Emőkével és Medárdával, volt két képviselő, Őrsi, Eőrsinek írták le, Eőrsi Mátyás és Eőrsi István, és én ott egy buszon utaztam, ott valahol nyugat-magyarországos, a buszon láttam meg egy cikket, hogy ezzel készítettek egy interjút, valami ilyesmi volt tehát a kettő közül valamelyikkel, az volt a címe, hogy ellenzik, kérem szépen azt, hogy mi erdélyi magyarok. Én azt hittem, hogy ez egész Magyarország egyöntetően keblére ővel hölel és vár minket, és szeretettel, mit tudom én mi. Mert azelőtt hányszor, négyszer, ötször voltam Magyarországon, és mindenütt szerettek, ahol mentem. Úgyhogy azt olvasom, kérem, hogy
Őrsi Mátyás és Őrsi István és az egész SDS határozottan ellenzik azt, hogy a romániai magyarok magyar állampolgárságot kapjanak. És akkor én azelőtt már Mányoki Endrével beszéltem, ott írókongresszusokon, Magyar Írószövetség tagja vagyok 92-ben, és akkor még nagy divat volt, hívtak minket ide, erdélyi írókat is oda be kongresszushozni, és beszélgetni, és találkozni. És Mányoki Endre mondta, hogy a liberalizmus az nem is egy olyan rossz dolog, tehát az egy íróról van szó, szőszerkesztőről, hogy ez egy szép dolog, vagy egy értelmes dolog, és tényleg utána olvastam én aztán itthon, hogy nem kell azt éppen úgy lebecsülni, mert akkor már ott érződött ottan Páskándi Géza, és ottan valami liberális, tehát akkor az MDF volt még hatalmon, és a liberálisok között ottan nagy ellentétek voltak, talán koalícióba is léptek, és aztán valami ilyesmi, nem tudom. Mindegy, én nem voltam akkor politikával tisztában, később kezdtem aztán tisztába kerülni a magyar politikával, amikor televíziót vettünk nagy későre. Na, a lényeg az az, hogy én akkor fogtam magam, és aláírtam, elmentem a pap előtt barátommal, és egy csomó Csutak Pistával, értelmiségiekkel itt Csíkszeredából, és megalapítottuk Kolozsváron a Szabad Elvű Kör című platformot az RMDSZ-en belül, ami sokáig ottan működött, és jó dolgokat. Kolumbán Gáborral, nem tudom, hogy Egyet Péterrel, Gyimes Éva ott volt-e, mindegy. Tehát Szabad Elvű Kör, és akkor én még akkor úgy a Szabad Elvű Körnek tudhattam magam, még hogyha hogy mondjam, 2000-es fordulónál, és hát mint asztrológus mi lehetnék, könyörgöm, Szabad Elvű, nem? Hát hogy legyek egyéb? De persze magyar, és magyar öntudatú. Magyar öntudatú, aki a székely tradíciókhoz igenis ragaszkodik, mert tudom azoknak az értékeit, de attól még Szabad Elvű. Aztán később nyugtatott meg Sós Klárika, aki a Erdély Magyar Néppártnak a csíkszeredai elnöke, hogy van Szilárd Jugogy, meg aki családorvosunk volt, hogy nem probléma ez, hát van nemzeti liberalizmus. És nézd meg, Kövér László is azt képvisel, és így tovább. Úgyhogy akkor megnyugodtam, de akkor tűnt fel nekem legelőször, hogy liberálisok szemben állnak a szabadságot, mert nekünk a szabadságot jelentett, könyörgöm, hogy kimehetünk Magyarországra, sonnan aztán esetleg tovább, mert akkoriban még elég korlátozni, még a határnál órákig kellett várjunk akkoriban még, amíg kijuthattunk Magyarországra, és így tovább. Szóval teljesen más lett volna akkor a mi koncepciónkban, hogyha magyar állampolgárok vagyunk, ugye? Lényeg az, hogy tehát itt már bűzlött nekem, hogy mi ez az SZDSZ, kérem szépen, miféle liberálisok, ott volt a Kont Zsuzsa, énekelte, hogy szabad lélek, szabad magár, úgy mondom, hogy a piros-fehér zöldes sas vagy galamb, vagy mi akart lenni a jelképük. Hogy szabadság, amikor az én szabadság jogaimat, ugye a magyarsághoz való tartozási jogomat akarja, hogy mondjam, megfékezni és korlátozni. És aztán szép lassan így kiderült, hogy ez a balliberális, magát balliberálisnak nevező pártrendszer, ami elég sokáig volt még Magyarországon hatalmon, ugyan, hogy ezek, kérem szépen, végül is romániai magyarság ellenesek. Néha eljött még azért ott Váradik, s valameddig egy-egy ottan a képviselőjük, aztán Szili Kati Katalin, bocsánat, egy teljesen más mentalitás képviselt, ugye, és még eljöttek tehát az MSZP-sek, aztán úgy lassan-lassan kiderült számomra is, hogy az SZDSZ főként, de Magyar Kommunista Pártot, tehát Munkáspártot, Magyar Szocialista Párt, és az RMDSZ, kérem, aki már akkor már én láttam a Neptunusokat, stb., hogy nagyon-nagyon hamisan játszanak, ugye, aztán Verestói Attila, aki eladta a félszékenységet, s az erdőinket, s mindenfélét, hogy ezek itt együtt játszanak, kiderült, hogy csak ugyan. Na most ebbe a közegbe, itt Erdélybe, ebből akkor hiányzott még ez a balliberális, amelyik a szabadságjogokat akarja korlátozni nekünk, és van az Erdély autonómia, úgyhogy azt mondom, hogy ez a hölgyike, akkor mivel nagyon negatív itten az Uránusszal, főleg ott, tehát Bobókának, itt az Uránusz, tessék megnézni, az Uránusz,
itten teljesen negatív, és a Skorpióban, ugye, az Uranus nem ennyi negatív fényszöge van, főleg a nappal szemben, tehát ez az ember, aki a szabadságjogok nevében, ugye, pontosan úgy, ahogy Magyarországon, a szabadságot akarja korlátozni, például a legyen ellensége, nem, az erdélyi magyar székely autonómia törekvéseknek, jó? Csak akkor nézzük meg, hogy mit tud ő, mire jut ebbe a rendszerbe, ebbe a helyzetbe szegény, akit a karmája visz előre, kérem szépen, a végzetébe, úgy, mint a görög drámákba. Pont úgy. Szerinted mi lesz egy ilyen hölgye? Mit fog csinálni? Szerinted lesz gátlása neki teljesen negatív, és egyetlen pozitív fényszög a Merkur és a Szaturnusz, az még segíti a Merkur. Mert a Merkur a legjobb. Tehát, mint Évának, az esze jár, jó, pozitívan is néha. Szóval nem azt jelenti, aztán számtalanszor mondtam, hogyha valaki negatív Merkurral rendelkezik, hogy az buta, nem, attól még lehet zseniális, lehet szuperintelligens. Mint ahogy Éva is az volt, nem? Az. Intelligens. Éva abszolút annyira intelligens, alig lehet élni, és ahogy milyen gyorsan dolgozott a számítógépen, és rakta fel a izéket, szövegeket, vetes, tetves, szerkesztett, javított, minden. Egy művelt, tájékozott, tehát nagy információ. Nagy, óriási, művelt volt, és minden. Na most ez a hölgy is ennyire, mint legalább, mint Gelle Éva művelt kell legyen, és értelmes, és szuper értelmes, és ez beüt még ide egy pozitív fényszöggel, mondom, a családban, a Szaturnuszhoz, tehát némi felelőssége van, felelősségérzete családdal kapcsolatosan, de mivel, hogy negatív fényszögeket kap máshonnan ugyanaz a Szaturnusz és a többi bolygó is itt, ne? Itt tetszik látni a rákban, tehát, és a rák a szülőfölddel, és az otthonnal, és a családdal, és a nemzettel is kapcsolatos, inkább szűkebb régióval, pátriával úgymond, szerintem ez a hölgy ugyanilyen, hogy mondjam, ugatós, mert a kutya évihez tartozik a kós, ugye? Ugyanolyan ugatós, mint Gerle Éva, aki azt mondta, a kutyáját sétáltatja az elnöki palota előtt, és ott a kutyája kifejezi a politikai nézeteit, emlékszel? Igen. Na szíve, akkor folytasd innen te tovább egy kicsikét, hogyha... Hát ez a Gerle Évány. Ilyen finom megjegyzések tételére biztos, hogy van kellő kreativitása. Annak, akinek, hát mint Évának is, hogy Skorpióban az az Uránusz, és teljesen negatív, szembe a Jupiterrel, a nappal. Tehát személyiség ellenesség, úgymond az erős és nyílt egyéniségekkel szembeni irritációt jelenti ezek, ugye főként férfiak, de persze hogy irritálódik pont a székelyektől, akik, hát ugye a székelyek pontosan azért tudtak jól megmaradni itt Romániában tehát úgymond az erőszakos asszimiláció ellenére, mert azért kellően öntudatosak, és a férfiaik is. Tehát eleve a liberálisok szoktak irtózni, például a székelyektől is. Na, tehát ez a nő is, annak ellenére, hogy itt született, ez a mi kitalált figuránk, ugyanúgy, hogy az erdélyi tévében végül is olyanok kerültek, tehát a valóságról beszélek, aki... Ne haragudjál, megszakítlak. De ezt az ötletet, mert Uránusz hiszem, nem, ugye? Nem tudom. Tehát Éva vadászott ránk annak idején, ez is biztos vadász valakikre, vadászik. Neveljük el vadászka bobókának, jó? Vadászka, jó? Vadászka bobóka. Jó. Mert azért mégiscsak hölgy. Igen, hát... Na kell, hát egy ilyen ellenségképpel születettem. Az biztos, mint azzal születnek. Igen. Persze, jó. Tehát aki ellenségképekkel születik, az nem tud nem vadászni, mert az ellenségre vadászni. Igen, hát így az ellenség ott az arra van, hogy arra kell vadászni, nem? Hát igen. Tehát azt mondom, hogy a valóságban és az erdélyi tévében valahogy azért nem a keményebb figurákat rakott, de elég sok a mellébeszélés. Hát ez tökéletes terep lenne. Nem, ott van egy direktbeszélő, Gáspári Katilla, én a két fülemmel hallottam, azt mondta, hogy mi székelyek egyébre nem vagyunk jók, hogy mindig üljünk és várjuk, hogy a borvizeket tudjuk eladni.
Mi lusták vagyunk, azt mondta. Így a két szemem fülemmel hallottam, azt mondta Gáspári. Na, tehát olyan szempontból nem, tehát ő a legerősebb egyéniség. Akik meghívnak, sajnos. Szerint széke ellenes, igen. A többiek meg ott a ne csutak pista, Istenem. Igen. Mondja a szívem. Hát most így. Még ott még egy hölgy is meg szokott jelenni, ugye. Igen. Tehát miben kell most ötletelni? Hogy... Sajnálom, hogy ezzel most előtte. A vadásszal előttem a mondani valódat. Tehát mit tudom én, hogy mit csinálhatna ez a hölgy ebben a helyzetben, és egy ilyen pozícióban mondjuk. Mert azért egy kicsit azért ilyen befolyásolási szempontból, tehát öntudat befolyásolási szempontból, ez... Hát amit a feministák szoktak... És általában szerintem a liberálisok is, hogy választanak bizonyos csoportokat, akik hátrányos helyzetűek. Hát ugye a feministák egyértelműen a bántalmazott nőkkel tüntetnek, mindig rájuk hivatkoznak. Persze. És akkor... És hogy a férfiaktól meg kell védeni a gyermekét. Ez a személy is akkor itt kiválasztotná a cigányokat, vagy... És biztos, hogyha nemzetközi szintű tudós, tehát hogyha nemzetközi szintű ügyekkel foglalkozik, akkor bevándorlókkal szimpatizálni. Ja, liberálisok. Hát a liberálisok ellen, hát ők hogy mondjam, zsarnokozták le Orbán Viktort, és hogy most már Orbán jáda van, vagy hogy mondom, Orbánsztán van Magyarországon, és most a... Kervezeti gyakorlat. Igen? Most azt mondja, hogy most itt azért, azt mondják, hogy most itt azért, kicsi Orbán Orbánisztán lesz Székelyföldön is. Na most valamit azért itt kell pontosítani, hogyha mondjuk ő nem Székelyföldön született, vagy legalábbis nem itt nőtt fel, ugye? Mert egyébként szokták helyezni ezeket, főleg az orvosokat, annak idén szegényeket annyit azért egyszer kihelyezték oda Moldvába, és aztán onnan valahogy haza tudtak szivárogni már a kín, és a többi ott elrománosan ott, vagy még ott megmaradtak, de ott vannak Moldvában. Na, tehát azért mindegy, lényeg az az, hogy nem föltétlenül, mert akkor itt nem volt, hát itt nem volt semmi Csíkszeredában. Rendszerváltáskor egy nyomorult kis újság volt a Hargita népe, ugye, hogy még a Sepsiszentgyörgyi is híresebb volt a Hargita népén. Én az nem véletlenül, mert ezt egy irányította. Ezt egy később derült ki a Szekus interjú kapcsán, hogy Albert Tóni bácsi, a főszerkesztő, az bukaresti Szekus inspektor volt, vagy mi a csoda? Úgyhogy nem csoda, hogy a Hargita népe nem tudott aztán kifejlődni, mert aztán utóbb nagyon sokan, tehát én amikor a Szekus dossziémat ugye megnéztem én is, akkor kiderült, hogy a Hargitának a fele minimum szintén besugó volt az újságíróknak. Mindegy, és hát azoknak nem volt nagy ambíciók, ugye, és mondja, céljuk, hogy a Hargitát úgy magasabb szintre emeljék. Bár emberanyag lett volna a téma, ugye pont annyi, mint a hogy is írták a Kovászna megyeit, már nem tudom, lapot, de az messze nívósabb volt a Hargita népénél. Mindegy. Na, a lényeg az, hogy itt ide nem tehetjük szegényt, mert ez nem, tehát ez egy szegény közeg volt ahhoz képest, hogy amit mi akarunk itt. Tehát egy gerleévai, hogy mondjam, igényeknek ez a Csíkszered nagy millió abszolút nem felelt meg. Gyergyóé még annyiban sem, és így tovább. Tehát ez minimum vásárhelyen, vagy még tegyük liberálisabb helyekre, tehát Szatmáron vagy Váradon kellett felnőjön, azért mégiscsak az ő Székelyföldhöz való közelebb, vagy Bukarestben, mit tudom én, valamelyik lapnál ilyen rovatvezető. Na, tehát ebbe az esetben én szerintem ez a hölgy egyértelműen nem a székely autonómia törekvések mellett tör pálcát, hanem ellene. Mert ugye hát liberális, azt eldöntöttük, hogy liberális, mint Gergelyéva, ugye? A liberális feminista, tehát a liberálisok az... Na most ez nagyon érdekes, nem? Hogy egyébként, hogy liberálisnak nevezik magukat, és szabadság ellenes harcot vívnak, nem? Igen. Na most ez nagyon érdekes, most már furcsa dolog, nem tudom, hogy miért, de mindig kiderül, hogy még csak ahogy mondják románul, te ezt nem érted, hogy ide a drákulúj, még csak véletlenül is mindig kiderül, hogy ezeknek valamilyen kötődése valahol, azért valamiféle zsidó származáson a dologban valahol, és aztán nem is beszélve
az irányító központot, ami Budapesten van, ugye, az SZDSZ-nek a fészke, ami azért megmaradt ilyen értelmiségi fészeknek, ugye, ott rengeteg a zsidó származású ember, és akkor nekem valaki megmagyarázta, amikor ez az Őrsi Mátyás dolog felmerült, hogy hát ez tulajdonképpen a zsidók, a budapesti zsidók csinálják azt, hogy ők féltékenyek, hogyha mi oda megyünk, ugye, hogy ők ott a teret veszítenek, mert akkor nagyobb és erősebb, erőteljesebb magyarság érkezik oda, vagy hogy mondjam, tehát a vidéki népi Magyarország erősebb lesz, vagy megerősödik attól, hogy velünk szorosabb kapcsolatba kerül és lépik, meg ilyesmi. Ja, tényleg, még volt egy élményem nekem, 79-ben elmentem az egyik szerkesztőségbe, hogy adjak le valami verseket, mert akkor nem csak az volt, hogy végre ott közölhettünk Magyarországon, itthon nem közölhettünk, ott közölhettünk, hanem még pénzt is adtak ért, és ott lehetett lenni, egyáltalán létezni Magyarországon, elmenni múzeumban, elmenni, mit tudom én, mindenféle írószövetségi vendéglőbe, a Deák étterembe enni, stb. És ugyanakkor nekem, akkor én legény ember voltam, és azért szerettem volna egy ilyen költőlánnyal megismerkedni, és egyszer nem vagyok az ilyen egyik, nem tudom, szóval valami baloldali szerkesztőség volt egyébként, és ott van egy hölgy, egy finom, szép kicsi leánkas, az is hoz verseket, én úgy csináltam valahogy, hogy vele egyszerre tudjak eljönni, hogy a dolgomat végezzem el, én is a szerkesztő, amikor elvégzi, és bár az szívesebben beszélgetett volna még velem, és jövök, és a lépcsőn lefelé akarok vele ismerkedni. Hogy hát te is költő, én is költő, nézd meg, én románia vagyok, mit tudom én, mi. Általában az érdekesség szokott lenni, hogy ezt kihasznált a fiatal ember, miért nem annak idején. Erre a csaj megáll, és azt mondja, én abszolút elhatárolódok mindenféle sovinizmustól, minden, mit is mondott, nem tudom, nacionalizmustól, stb. És nem értettem, hogy mi, hát én nem mond, beszéltem vele semmit. És kicsit megkérdeztem, te nem azt mondja, hogyha te erdélyi vagy, akkor ez ezt jelenti. És később aztán megkérdeztem, találkoztam a szerkesztőtől, hogy ez mi van itt ez, mit jelent, meg Csóri Sándor Dorékos is felvilágosította, hogy pontosan ezt, amit az előbb elkezdtem mondani, hogy nem szeretik a budapesti zsidók, kimondottan utálják, nem szeretik a főként a székelyeket. Még erdélyi magyar még elmegy, kolozsvári ez az értelmiség, de székely az. Jó, de aztán később például már az én generáció, már ez a magyaroknál is megjelent, tehát aztán már ez nem csak a zsidóknál, mert... Igen? Tehát, mint ahogy már beszéltünk róla, hogy nekem is a magyar öntudatom az itt találtam meg, vagy itt jött meg, tehát én is így gondolkoztam, hogy nagyon elhatárolódtam politikától, nemzeti érzelmektől, mert hát ezt éreztem, hogy így kell viselkedni, vagy ugye ez... A Magyarországon ez volt a divat. Én azt tudtam, hogy te liberális voltál, mert úgy szabadon neveltek fel. De mert erről pont azt jutott eszembe, hogy volt egy, hogy interneten ismerkedtem volna, vagy ismerkedett volna velem, már nem tudom, hogy kezdődött, egy fiatal férfi, és aztán megmondta, hogy nem csak egy képet küldött, egy fotót interneten, és ott egy óriási nagy magyar zászló volt mögötte kiterítve, és én nem értettem olyan. Azt mondta, hogy biztos ez egy nagy nacionalista. És akkor mondja, hogy de nem értsen félre, hát ő erdélyi, és neki ez teljesen mást jelent. De én nem tudtam ezt felfogni még akkor, hogy itt miről van szó. És akkor nem is ismerkedtél meg? Hát nem, mert így nem. Tehát annyira két világ voltunk így ebből a szempontból. Érdekes. Na. Nem, persze nem csak ez volt az egyetlen út, nem másba sem találtunk úgy közös pontot, de csak mondom, hogy ez a magyaroknál. Hát sajnos én ezt nem tudtam, ezt egy élményem volt, hogy igen, egy szintén egy hölgyhöz mentem való a Pécsre, és este későn érkeztem meg, és nem engedett be a tömbházba, nem tudom, hogy mi is. Nem, aztán beengedett. Nem akart beengedni, aztán beengedett, és adott egy vizet, és aztán ott aludtam, mert nem volt otthon a csaj. És elkezdett engem meggyőzni, hogy azért, de én nem panaszkodtam.
Na megkérdezte, hogy vagyok, mi vagyok itt, hogy van, a legsötétebb diktatúrában még éppen kaptam, még két évente kaptam, azt hiszem ez 81-ben történhetett, vagy azelőtt 9-ben, 79-ben útlevelet, 77-ben kaptam egyszer, 79-ben, úgy majd négyszer vagy ötször mehettem ki Magyarországra. Ó, hát az nem lehet, nem mondjad, mert nem lehet az annyira sötét, nem lehet az annyira rossz, nem lehet. Ez csak mi azért mondjuk, hogy érdekesek legyünk által, és így tovább. Na. Jó, hagyjuk ezt most már, mert nem rólam az. De ebbe a közegbe is ebben, szóval van egy ilyen dolog azért, hogy ebbe be akarom én ezt a liberális szerkesztőnőt, ugye, helyezni, aki mondom, hogy... Na most Gelle Ivánnál ez az enyém, nem, ez a bobókái Gelle Ivának nem tudjuk, hogy mikor született, de ennek itt van, egy oroszlánba tettük az oszcendensét, és a tízes ház csúcsában, tehát neki a napja, tízes ház csúcsában a napja, a Vénusza, a Jupiterje, ugye, és a sárkány farka, tehát a karmája. Tehát ez kemény, bikakarmás ember. Na most ebben az esetben két dolog szokott történni. Az illető, tehát mint társadalmi, közösségi ember mindenképpen, az biztos, hogy bevegyül oda a közéletbe mindenképpen, és szerintem liberális szinten, ugye, ilyen ez a horoszkóp, és ilyen a témánk is, ugye, mert szabad gondolkozásról lesz szó, hogy mik lesznek itt, milyen SZDSZ-es játékai lesznek az egész emberiségnek egyébként ebben az évben. Ugye, na most az a lényeg, hogy a bikában, hogyha van, ez vagyon nagyon anyagias, két véglet szokott történni, tehát vagyon-nagyon anyagias, és állandóan mindent kimér, és precízen bemér, és megír, és pák, és így nyakason ráadásul, tehát erre nem lehet hatni semképpen, tehát ez jó belátásra abszolút nem képes, ugyanúgy Éva se volt. Hát Éva, az Úristennek, hány békeszerző, úgymond békeajánlatot küldtünk, nem? Hetet csináltunk neki, hetet. Mindegyiket fölényesen, nagyképpen visszautasította. Na szerintem ebbe is van egy ilyen gőg, hát ebben a nőben. A bikanyagosság, a hazugságra való. A hazugságra való, már várjál, az később jön, mert a Jupiter ott van, de azt akarom mondani, hogy a másik véglet, jaj, amiben igen, igazad van, hogy felhőjáró. Fantaszta. Egyszerűen nem tudja, hogy miről beszél. Ja. Hát nem tudja, hogy milyen közegben él, szerintem. És ez elkövet ilyen hibát, szerintem, hogy elkezdi szidni a székelyeket, ugye? Mind, hogy azért szokás, hát, ugye? Hasonlóan, mint amiket Puli ír, csak mivel feminista, ez materialista kell legyen. Mert abszolút, Puli... tényleg Puli! Hát Pulinak is a sárkányfarka a bikába volt, vagy a Lilitje, és a Szaturnusza. Arra nem emlékszem. Abszolút! Hát Puli is újságíró akart lenni, nagy újságíró, és szépen érts minden. Csak... Hát és is ilyen furcsaság, persze van itt több volt... olyan, hogy a saját... De szíve... Tehát az autonómia ellen ő is ír. Jó, persze, nem, hogy autonómia ellen ír, hanem feljelentette a polgármestereket, a székelyföldi polgármestereket jelengetni kezdte, nem tudom, hogy hol rendőrségem, vagy hol lehet még feljelenni, mert szekuritáta nincs, azért, hogy kirakják a székelyzászlókat. Na most, ő ilyen, na valami ilyesmilyen, ő anarchista, de ő már teljesen őrült egy kicsit azért, de ő is újság, és vannak, tehát eléggé jól megfogalmazott, olyan szintén ilyen finom vegyes, ilyen fantaszta, ilyen fantasztikus eszé. Na most ilyen lehet ez a hölgy is, hogy valahol azért tudja a dolgát, de Pulival és Gellével szemben, mondom, ezt felkészítették, érted? Tehát ő ez tudja, hogy mi a helyzet, hogy mit lehet csinálni, hogy kell, hol lehet előre menni, hol nem, stb. Is tud helyezkedni. És mondom, az esze jól pereg, Na tehát, na most ezt nagyjából úgy meghatároztuk, tehát, de mondom, egy olyasmi is kell legyen benne, hogy mi van a szeretetével. Hát ezt a Plutó fényszöget, ezt mondod, ez olyan... Igen, gyengéskedett, de úgy nem, a Neptun az nem, tehát szeretet ebben nincsen. Nem, azt mondom, hogy az nem érvényes. Úgy, hogy Évába se volt, hát Éva abszolút kegyetlen volt, abszolút, még a gyermekeivel szemben is, hogy milyen hülyék a gyermek, hogy a hideg lábát oda teszik a testéhez, hogy utálja. Ilyeneket írt, kérem. Hát sőt, hogy azt mondja, hogy ő csak az érdekli, hogy ő író, ő ír, és azt mondja, hogy csak akkor reagál a gyerekekre, hogyha csontörésük van. Igen, ez igen. Persze jó, ez viccesen, de hát... Igen, jó, milyen jó pofa, ilyen liberális viccesen, igen. Na de ember, de van nekik, nem tudom, Ivánál van-e,
Na most a vadászka, bobóka horoszkópja van nálam. Ivánok is volt a Merkur Plutó. Nem, nem azt akarom mondani. Igen, az a Merkur Plutó, és ezzel, tehát Neptunusz felé az gyenge az a Plutó, de itt, hogy ő kettőt kap már a Plutó, tehát az Isten igazsággal is van valami érzékük. Mert Ivánnak is oda próbáltam hatni, látván ezt a horoszkopot, hogy az Isten igazság szempontjából közelítse meg a dolgot, hogy az igazság érzetét ébresszen fel, a lelkiismeretét, lelkiismeret módonást nem lehetett sajnos. Tehát, de tudod miért? Az elkényeztetés, ami ezek az ilyenfajta értelmiség is nagy, mert végülis abban a rendszerben gazdagnak számítottak, ugye ezek jó nem jó mód. Hogy mondjam, annyira egoistává teszi ezeket az embereket, annyira önzővé, hogy ott nem fér be már a kegyelem, vagy a lelkiismeret forrulás, vagy az empátia nem fér. Ő meg is mondta, hagyjanak békét, de empátiára szó sem lehet őt. Nem sem ő csak, sőt, az volt Évával, hogy ugye azt tudtuk, hogy golyvája volt valamikor, és akkor valakitől kaphatott egy ilyen hamis beavatást, hogy azt mondta, neki, hogy semmit le ne nyeljen, mindent hárítson. Uh-huh. És érzelmekkel, érzelmi dolgokkal ne foglalkozzon, ne engedjen magához. Na, aztán nem tudom, hogy ez a nő kapott-e, mert azért Erdélyben nincsenek ilyen hamis beavató mesterek, azért még egyelőre annyira, mint Magyarországon. Na, tehát, na most azt akarom mondani, hogy én szerintem ez az év... Járhatott Magyarországra. Ha járhatott Magyarországra, jaj, és hogy neki is betegsége miatt, hogy ennyire kegyetlen legyen, mint Éva? Azt akarod mondani? Mert én oda akarok kiukadni. Nem, én oda akarok kiukadni, hogy tegyük-e meg olyan kegyetlennek, mint Évát. Vagy azért valamiféle ember. Nem, mert itt azért az... Itt, hogy nőbe olyan kegyetlen, hogy legyen valaki, az Erdélyben nem elképzelhető. Nem képzelhető, hogy ennyire nem reális, szélsőségesen. Tehát igen, igazadó, nem reális, hogy Erdély. Én legalábbis úgy ismerem az erdélyi nőket, hogy azért van, tehát még a románok ma is, sőt... Főleg, hogy a közszereplő, akkor nem igen. Lehet itt ilyet felvállalni. Hogy annyira gonoszul, hát egyértelműen és deklaráltan gonosz legyen, azt nem lehet, nem? Hát akkor viszont alakoskodnia kellett. Viszont, nem? Ott a Jupiter a napja mellett, és akkor mikor? Mert akkor meg kell játszodni, minimum meg kell játszodni azért a szeretetteljes embert, az édesem. Hát jó, és azt csináltam, de ő nem volt rá kényszerűdve. Ő is ott, végső is azért úgy sajnálkozott a bántalmazott nők is így, de nem volt annyira rá kényszerítve, így sokkal szükséges, hogy... De azért téged keményen bántalmazott. Hát, szóval, ami ne haragudj, de Bobókába is meg kell legyen, és ami Évába megvolt, az áldozathibáztatás. Az abszolút az áldozathibáztatás, az megvolt. Még akkor is, hogyha látszólag áldozat valaki. Na, tehát lehet egy ilyen dolog, ugye ezek a tűzkarmás emberek végül is ellenségképektől hajtottak, de azért annyi spekuláció mindegyikben van, hogy gyengére kell támadni, tehát vagy meggyengíteni előbb a másikat. Igen, hát persze, hát Éva is azért áll. Éva nem tudta, hogy én ennyire erős vagyok, azt hitte egy olyan vidéki kis szarizécske, hát asztromokuska, azt hitte egy kicsit. Hát ő megírta, hogy mit, tehát meg azért is, mert azért járt itt előtte egy évvel Csíkszeredába, és úgy valamennyi tájékozódott itt, hogy mennyire tudjuk mit érvényesíteni a jogainkat, milyen lehetőségeink van, tudta, hogy nem tudjuk, igen. És abszolút tudta, hogy ebből a szempontból is kiszolgáltatottabbak vagyunk az internet szempontjából. Persze, és azt is tudta, hogy ahhoz, hogy én le tudjak tenni ellene egy feljelentést, ahhoz le kell fordítsam magyarra, tehát hogy ugye magyar... Azt hittem, hogy ott abszolút elési pozíció. Persze. Azt mondja neki 10 perc biciklivel a bíróság. A bíróság és a rendőrség, igen, azt nekünk mondta. Nekünk meg 600 kilométer. És hogy micsoda ereje van az ő blogjának, és akkor azzal, olyan hamar ki fog lőni minket, hogy nem igaz, ezt írta. Na most azért ez a, de én szerintem ez a, tehát a szeretetet is odavéve, hogy azért itten azért Erdélyben ezt nem lehet megcsinálni, mint Budapest, olyan deklaráltan gonosz lenni Erdélyben azért nem lehet. Nem. Deklaráltan gonosz lehet, de az nagyon el van perifériára kerül, Budapesten még lehet, még jól is áll, még élvezik is egyébként. Még ők olyan kemények, tehát keménykedni nem lehet. Na most csak férfiaknak. Na most ebben a kontextusban én azt akartam, most végülis jussunk el most már valami a végére, hogy ebben a
tegyük fel azt, hogy ebbe a vízöntői, hogy mondjam, konstellációban, így szokták mondani még asztrológia nélkül is, mégiscsak akad valaki, aki ennek a nőnek, aki én szerintem, mivel egy Kós ugye a politikába is beszáll, vagy legalábbis a cikkei révén, nem? Hát én annak idején emlékszem, hát újságíróként emlékszem, hogy tőlem a balliberálisok, a balosok féltek inkább, de ő mint balliberális, tehát, hogy mondjam, tehát puszipajtás a balos izével, RMDSZ-esekkel, nem? Sőt, szerintem pozícióban nem is lehet kerülni Erdélyben, és nem is lehetséges, hogy pozícióban maradjon, hogyha nem puszipajtáskodik mondjuk Kelemen Honorékkal, nem? Na, de tegyük fel, hogy mégis akad valaki, mert ugye a vízöntői fordulatok ilyenek, és arról nem is beszél, hogy neki van pozitív fényszög a Szaturnusznak, akkor a Szaturnusz is játszik egy olyant, hogy nem akarja teljesen elveszíteni az embert, és akkor beszűkíti neki a lehetőségeket. És berakja a kontrákat azért, hogy ilyen a sors, nem, ezt megtapasztaltuk. Rengeteg horoszkóp. Beszűkíti és megállítsa, és visszatartja, hogy váltson minőséget az ember. Na most a probléma az, hogy szerintem, ahogy Kellei van, nem tudott, ennek az embernek nagy tragédiája lesz az, hogy nem fog tudni váltani. Tragédia. Egyértelmű. Mert ezeknek tudod, mi van az életében? Hogy mind a kettőnek, de főleg Bubókának, nézzen neki sokkal sűrű, mint Gellei válnak ez az Uránus. Tehát ez a mutasd meg te is az Uránus. De itt van az Uránus. Hát én, hogyha megszámolom, nem sűrű, mert ott is van elég, mert itt a... Hát itt sok van. Több van itt, mint ott. Azt akartam mondani. De nem, mert nézd meg, itt is megy ide 3, még egy a Merkúrhoz 4, ide 2, 5, 6, már 6. Jó. Itt is 6 van. Jó, de hát azt akartam mondani, jó, most ilyen kicsi részletekben ne veszünk el. Tehát a lényeg az, hogy Évával ezt próbáltam megértetni, és ezt erre próbáltam rávezetni, hogy pálfordulásra van szüksége az életben. Tudjuk, mi a pálfordulás? Tárgyú Szent Pál előtt ő Saulus volt, ugye, úgymond farizeus, tehát beavatott félig meddig, egyházi rendben, és ő üldözte, és nem csak üldözte, hanem nem csak, hogy a keresztényeket üldözte, hanem Jézusnak a tanait hülyeségnek tartotta, és gonoszságnak, mit tudom én, sőt veszélyesnek a zsidóvodó vallásra, és üldözte. És egyszer csak megvilágosodott, amikor ment Damaszkusz felé, ugye, és akkor írd és mond úgy, ahogy földrajzilag vagy geometriailag 180 fokot fordult meg, és elkezdett fordítva menni, úgy számtalan olyan horoszkópot értelmeztem már, hogy bizonyos dologban meg kell neki fordulni, sőt az egész életében meg kell fordulni más, pontosan az ellentétesét kell csinálni annak, amit csinálta, mert a polaritás törvénye így egyenlítődik, szerint így egyenlítődnek ki a sors erők, ugye sors energiák, hogy mondják a misztikusok. És ezt próbáltam Évának is megmondani, váltson már, mert hogyha nem, az élet fog rajta változtatni, és az Isten megveri. Ugye? Abban a képletben tudom, most... mi az, ami sokkal durvább, a Lilith. A Lilith, persze. Hát ott Évánál csak egy fényszöge van a Lilithnek, és ennek meg Kós. Kós, de sokkal több fényszöge. Itt van 3, meg 1 az 4, tehát 3-mal több van. 5. Jaj, a Merkurtól is van, sőt nincs a Merkur. Na most ez az ember nagyon-nagyon meg fogja törni. Ezt ahogy mondják, hogy a fejjel megy a falnak, mint a Kós. Ez, ha most nem hagyja abba, tehát hagyná, hogyha lenne egy ilyen ember, ugye? Egy ilyen kukás. Mert én már úgy beleértem magam, mint hogyha létező szeméről beszélnék. Tehát milyen érdekes, ugye? Tehát... Tehát ha most ő élne itt ebbe a vízöntői... Igen? Tehát most itt, és akkor ebbe a vízöntői évbe tartanám, itt tartunk. Itt Székelyföldön, és így ebbe a liberális, balliberális kontextusba, ugye? Akkor most itt egy tragédia következne be vele. Tragédia következne be vele. Vagy, tehát itt szerintem ennek a Bobókának más lehetősége nem lenne, mint vagy ezt a pálfordulást végrehajtani, és ettől kezdve ugye megnézni a realitásokat, amit a által jelzett karmája miatt ignorált, ugye? És pont azért lenne nehezebb dolga a pálfordulás, mint például Évának, mert jobban meg kellett játsza magát. Tehát Éva azért vállalta, hogy durva,
És ott könnyebb volt abból visszavenni, mint amikor van egy csomó hazugság, hogy én milyen jó vagyok, milyen szép, ártatlan, akkor onnit, abba a hazugság szövevényből hogy lehet fordulni? Nem, és ez a hölgy, ez mindenképpen meg kell játszani, hogy ő mekkor mennyire humánus, és mennyire jó indulatból és jó akaratból csinálja azt, amit csinál. És hogy ő szereti ezeket az embereket, érted? Igen. És hogy mennyire tulajdonképpen ő jót akar, és jót csinál, és az összes intrikába, amit itten akar vakaratlanul, ha már csak a Neptunusz miatt is, a nyilasban levő Neptunusz, mindenféle intrikába, és mindenféle ilyen csavarintos, és ilyen nappal és Jupiterre ugye negatív fényszöget alkot a Neptunusz, mindenféle hamisság, és spirituális hamisság, tehát lelki, nem hogy lelki, nem szellemi, spirituális szinten van benne a hazugság, ugye, a csalfosság, ugye, tehát az nem, tehát itt ha hogy... megnézzük azt, hogy például Éva belekeveredett egy olyanba, mert ugye volt szállva magától, hogy a biciklisekbe belekötött többször, mi az a... szállítja a biciklisekbe. Van egy ilyen fogaskerekű valami ottan, igen, Budán ottan. Na, és ott adtak neki két pofont, akkor ez a nő ezzel a sokkal negatívabb koslítjével, tehát támadások érhetik őt, amiatt, hogy valahol ő belőle is kibújik az agresszió. Igen. Tehát egyébként fog félni ebből a helyzetből. Ahogy írta Évának rólunk valaki, hogy mint az állatok úgy, tehát hogy gyermekeink is vannak, szóval mint az állatok úgy fogunk majd védekezni. Tehát próbálta inteni Évát, bölcsen egyébként, hogy ne foglalkozzon velük, forduljon vissza. Na nem hallgatott rá, megkapta. Igen. Most az, jó, tehát most ezzel a hölgyel igen az lenne, hogy... És nem lehet tudni, hogy kiket, tehát hogy bárkivel kerülhet ilyen kosi összecsapásba. De szövetségi viszonyban is, vigyázz, ilyen harc, ilyen betyár becsület, ilyen betyár... Igen. Hát azt ne felejtsd el, hogy azért itten az RMDS-nek ilyen mafiótikus játszmái vannak itt az egészben, mondom. Igen. Például ő osztja ki a színházi gazdatot. De hát ezek nem biztonságos szövetségek. Hát addig nem, amíg az RMDS hatalmát meg nem döntik, de még egyelőre. Sajnos én nagyon szeretem és tisztelem Domokos Gézát, mert ő adta ki a forráskötetemet annak idején, és a Kriterion egy csodálatos kiadó volt, és így tovább, és mennyi Sütő Andrásikat, mindenkit, amennyire tudta, segítette. De ezzel, hogy létrehozta és ő is szimpatizált engem, emlékszem, de amikor pontosan Tóni bácsival szemben védett meg egy helyzetben, a Hargita főszerkesztőjére, tehát létrehozta ezt az RMDS-t, ezzel az romániai magyarságnak akkora rosszat tett, jó indulatból, jó akaratból persze, hogy az nem igaz. Ez rettenetes, ezek végig elárulták az egészet, mindent, ami magyarságnak itt érdeke volt, ugye, hogy most már bekerült az is, amit mondtál azon román alkotmányban, hogy már hogy van a... Szeparatizmus alkotmány ellenes. Tehát én ezt nem is tudtam, ezt az román alkotmánynak az új pontját, hallották? Na most ezt csinálják az RMDS politikusaink, hogy ezek történnek. Sumán, én nem is tudtam, hogy ez megtörtént. Ahelyett, hogy valamire jutnának egy pozitív eredményre. Semmire! Figyelj ide! Nem, hogy autonómia, érted, székely autonómia. De legalább egy kis nemzetiségi törvényt nem hoztak. Hogy az nemzetiségit, ahogy mondják, pozitív diszkriminációval védjük el kicsit a nemzetiséget. Semmi. Hanem még annyit sem, de az még semmi, de kérlek szépen, még mindig magyar, elmegyek a bíróságra, és románul kell beszélni, és románul kell leírjam az iratokat, minden. Most Rékát magamhoz akarom venni, és le kell írjam románul, és románul kell beadjam, és egy frász tölti, hogy megint eszeljem ki a román fogalmakat az eszembe. Tehát több napnyi munkát. De ez semmi. Hát a székely bácsik, a velem egy idős székelyek, érted, akik 4-8 osztályos a földeket vissza akarják, hát nem tudják visszaszerezni a földjeiket. És ez sem, nem, ennyit nem volt képes elérni, érted? Vagy hogy az utaink milyenek, ha látod, hogy amikor jövünk be Szovátáról, Hargita megyébe, mindig panaszolom, hogy na most aztán lassabbra kell venni, mert ezért az autó tönkre megy. Hargita megyébe, kérem szépen, a román szomszédnőm, Dána mondta, hogy átmentek Báko megyébe, és ott olyan út volt, kérem szépen, mint az álló.
ennyit nem tudtak elérni, kérem szépen. Ennyit, hogy a Kököstől izéig Maros Évézig megcsináltották az utat. Az Európai Uniós projekt volt, azt nem is lehetett kikerülni, nem ők csinálták meg. Semmit, de semmit nem csináltak, hogy az Aradon a szobrot ezért újraállították. Mit értünk vele? Na mindegy. Egyébként az jó, pozitív dolog, nem bánom én, hogy ott van, csak szabadságszobor, ugye? Csak más is kellene. Igen, csak kellett volna egyéb is. Szobor nem elég. Tehát semmit nem, tehát igazából semmi, de konkrétan egy-egy iskolát, valamit. De mennek ki a magyarok, hát akkor minek csináltak iskolát, érted? Hát nem maradnak itt, tehát voltam meg közösségben, és mindenki panaszkodik a fiatal emberek, amikor mondom, ez kellene, barátjaik, kellene, hogy a barátjaik mennek el, mennek ki innen, kérem szépen. Na, ezt csinálta az RMDS, mindegy, nem a Borokka hibája, de Borokka szerintem ebbe a sátáni ideológiába, amit szervez az RMDS, ő bejátszik. A Borokkák nehogy magukra vegyik. Jaj, te állj meg, mert mondasz, milyen Borokka? Ott volt ezzel az éve valami műsorban, volt egy ilyen Borokka nevezetű, hogy ott van. Van egy ilyen. Ott mondtad, hogy olyan langyos izékül. A Vásárhelyi műsorban. Igen, hát nem nagyon nézzük, de láttunk. Régen, igen. Egy 10 percet talán bírtunk nézni. Hát pont azért, mert a langyos volt, ha nem néztünk belőle többet, igen. Na, szóval, na most szerintem itt, tehát én szerintem ezzel most már be lehet végezni, de mondjál te is, amíg akarsz. Tehát egy esélye van, és megmondom neked mi, az, hogy szintén ezzel a szeretettel azért, tehát hogy a gyermekeit, azt akartam elmondani, hogy mikor, hogy ránk mondták, hogy mi az állatok úgy fogunk védekezni, tehát ő is a gyermekeit azért fogja védeni, és azért már mondjuk azt nem támadta addig se senki neki, nem támadja itt Erdélyben, nem olyanok, mint Gellei, jó Isten őrizhet. Ettől voltam ledebdöbbenve, hogy ilyesmit, nem jut, hogy elhiggyem hónapokig, hogy ilyesmit, és hogy Magyarországon ezt barátnők, hüzék, jó szemmel nézik az anyja, Gellei válnak, és mindenki, hogy ezt tönkre akart, deklaráltan tönkre akart tenni egy négy gyermekes családot, gazdaságilag lerombolva. Na most, tehát nem azt mondom, hogy ő, hanem tehát, hogy... Meg is írta Gerleiva, hogy amikor ő ebbe belekezdett, hogy a romániai, tehát erdélyi kattintások eltűntek a statisztikájából, tehát nem eltűntek az orvosok, nem orvostak. Na ugye, tehát ez az nő is, ez a Bobóka, tehát fogja magát szerintem is a gyermekeiért, csak a családjáért, vagy párfordulást kell végeznie neki, nem? Vagy az, hogyha nem, akkor a koskarmája szerint ez tönkre megy teljesen, és az anyagiakat is elveszíti a lábbalról szerintem. Tehát azt mondod, hogy a gyermekeinek az érdekében, hogy belátunk, lehetne? Igen, vagy... szerintem. Mert oda van egy pozitív fényszög, ugye mind a három bolygóra. Tehát a Merkurnak a gondolkozás, egyik pragmatikus gyakorlati gondolkozás és az intellektuális gondolkozás bolygója is. Ide a Holdra, Szaturnuszra, Marsra, a rákban van egy pozitív fényszöge, és szerintem emiatt meggondolhatja magát, nem? Igen, Ivánnak nem volt a Holdnak pozitív fényszöge. Hát ez nem. Neki a Holdja teljesen máshol volt. Igen, ez a különbség, igen. Na, még mondasz-e valamit szívem, mert szerintem ez egy érdekes játék volt. De szerintem, hogy is hívják azt a hölgyet, azt, akit ott láttunk? Parászka, nem? Nem Parászka? Igen. Uh-huh. Csutak is már mellett ottam, ezért mellett ottam. Ő is ott mondott valami, de biztos, hogy emlékszem, nem mondott jó dolgokat. Ott azon az adásban ott. Jó. Ennyi. Köszönöm. Viszlát.